weeks about strange sounds being heard in the atmosphere. People around the world and here at home have reported hearing some bizarre noises. Some strange noises heard around the world the last few weeks has people buzzing, especially on YouTube. Clips posted from Arizona to England and right next door in Manitoba, all showing folks alarmed by what sounds like a noise straight out of a science fiction flick. They've happened here and across the country. Mysterious booming noises that for the most part have gone unexplained. No one seems to know what is causing these weird booms. Not police, not scientists, not even the military. And the bunt is foul. The count is 1-1. Now what could that possibly be? Somebody shut the door. It sounds supernatural. Kiestél az ágyadból? Volt egy kis balesetem. Már azt hittem, hogy megint felültetett valaki. Hé, most már elég volt! Szállj le erről a témáról. Szia! Úristen, mi történt, hogy nézem? Hol voltál ilyen sokáig? Többször hívtalak. Miért nyomtál ki?
Belehaltál, hogy most egy picit neked kellett rám várnod? Könyvednek címe A halál a legjobb tanácsadó. Mit kell értenünk ez alatt? Föltetted már magadnak a kérdést, hogyha megtudnád, mennyi idő van hátra az életedből? Ha kiderülne, hogy mondjuk holnap utolérra végzett, hogyan cselekednél? Kiket keresnél föl? Miket mondanál nekik? Mik azok a dolgok, amiket elmulasztottál megtenni? Nem valószínű, hogy sok kérdésed lenne, mert nem maradna idő a hazugságokra. Úgy gondolod, hogy egy ilyen hír megváltoztatna bennünket? Nem, pont ez a lényeg. Erről szól a könyvem, hogy sohasem változunk. De nagy nyomás alatt kiderül, kik is vagyunk valójában. Köszönöm szépen, hogy eljöttél. Én köszönöm, hogy itt lehettem. Miután betekintést nyerhettünk az emberi pszichológia rejtelmeibe, felhívom kedves hallgatóink figyelmét egy nagyon különös jelenségre, ami pár órája lázban tartja az egész világot. Hazai idő szerint kora hajnal óta a világ számos pontjáról érkeznek jelentések titokzatos, égből jövő zajokról, amelyeknek ismeretlen a forrása. Az internetező körében nem ismeretlen a jelenség, lévén az azonosítatlan repülő objektumokat bemutató videókhoz hasonlatos felvételeket tucatjával teszik közzé évek óta. Pár órája azonban ezeknek az észleléseknek a száma megsokszorozódott. 100-ával töltik fel a videókat és a hangfelvételeket a közösségi oldalakra az Egyesült Államokból, Kínából, Európából, Oroszországból, Ausztráliából és még Dél-Amerikából is. Egy szóval mindenhonnan. A videók tartalma szinte mindig ugyanaz. Teljesen hétköznapi helyszíneken furcsa atmoszférikus zaj hallatszik. Az ég felől jön, de szélcsend van, és repülők sincsenek. A forrás sohasem látható. A szakértők eddig nagyvonalúan félresöpörték a témát, ennek ellenére több médium is beszámolt a hangokról. Általános véleményük volt róluk, hogy az egész egy hoax, és a gabonakörökhöz hasonlatos őrületként kezelték őket. Sokan valami előkészületben lévő hollywoodi kasszasikert sejtettek a háttérben, hogy az egészet csak mesterségesen dobják köztudatba. Ma azonban az egész média ezzel van tele. Már-már igazi tömeghisztéria van kialakulóban. Az esemény úgy tűnik valós. Pár perce már a NASA is tett nyilatkozatot ezzel kapcsolatban. Azt mondják, elképzelhetőnek tartják, hogy valami geofizikai ok áll a jelenség hátterében, a tektonikai lemezek mozgása, földrengések, napkitörések vagy szétrobbant meteorok hanghullámai. Azonban a geológusok szerint a hangok nem a Földről, a légierő szerint nem az égből, és a csillagászok szerint nem az űrből származnak. Úgyhogy úgy tűnik, elfogytak a lehetőségeink, és mivel mi itt a stúdióban sem vagyunk okosabbak, kíváncsian várjuk hallgatóink véleményét az üggyel kapcsolatban, hát ha önök többet tudnak, látnak, hallanak. Ne habozzanak, hívjanak bennünket. Ez valami vicc. Győződj meg róla magad. Az egész egy megelőző hadművelet. A zajok, amiket sugároznak, befolyásolják a tudatunkat. Az alacsony frekvenciájú infrahangokhoz hasonlóan szorongást keltenek bennünk. Az a céljuk, hogy összezavarjanak minket, hogy ne tudjunk felkészülni arra, ami ezután fog következni. Össze akarnak zavarni minket? Kicsodák? Az emberrablók. Az emberrablók? Igen. A láthatatlan űrhajóikból, amikkel felettünk állomásoznak. Értem, és voltak éppen logikus is, de mégis honnan jutott erre a következtetésre? Voltam fönt. Parancsol? Voltam fönt az egyik űrhajón. 5 éve raboltak el, majd hoztak vissza. Azóta próbálom figyelmeztetni az embereket, mi van készülőben. Most majd mindenki látni fogja, hogy igazat beszéltem. Jól értem, akkor az elmondása szerint idegenek veszélyeztetik a Földet. Az igazi veszélyt a katonaság jelenti. A katonaság? Mégis melyik?
A hazai, az amerikai, az orosz, mindegyik. Már régóta tudnak mindenről, mégsem hozzák nyilvánosságra, hogy elkerüljék a pánikot. Azt hiszik, kezelni tudják a helyzetet, de tévednek. És pontosan ez okozza majd a vesztünket. Köszönjük szépen, azért remélem elnézi, hogyha azt kívánom, hogy ne legyen igaza. De igazam lesz. Újabb betelefonálónk van. Szia, Peti. Szervusz, Tamás. Mit osztasz meg velünk? Csak azt, hogy ezek a hangok szabályosan megbabonáztak. Nézzetek hülyének, de úgy érzem, mintha valamit sugni szeretnének nekem. Beszélnek hozzád? Nem egészen. Vagyis nem úgy értem. Várj, elmondom. Hajnalban azt támadtam, hogy defektet kapott az autóm bal első kereke, és nekihajtottam egy teherautónak. Aztán erre az iszonyatos búgásra ébredtem. Fogalmam sem volt mi ez, de hamarabban maradt. Mielőtt elindultam volna otthonról, azért leellenőriztem, milyen állapotban vannak a kerekeim. A bal elsőnek pedig szabályosan kilátszott a húzalozása. Kicseréltem pótkerékre, de még így is a hideg futkározott a hátamon, mikor beültem a volán mögé, és itt jön a lényeg. Nem fogjátok elhinni, mi történt ezután. Defektet kaptál a jobb kerekedben? Nem, de esküdni mernék, hogy ugyanaz a teherautó jött velem szembe, amit álmomban láttam. Azt a mindenit, azért ez nem lehet véletlen. Nem bizony? Na, erre varjatok gombot. Hát ez valóban félelmetes, még jó, hogy kicserélted a kereket. Hát igen. Szóval én azt ajánlom, figyeljünk oda ezekre a hangokra. Lehet, hogy figyelmeztetni akarnak bennünket. Ez egy jó tanács, Peti, még jól jöhet, igyekszünk magunkat tartani hozzá. Köszönjük szépen, hogy megosztottad a történetedet, igazán érdekes volt. Nagyon szívesen, sziasztok! Laci 77-től kaptunk egy videóüzenetet, és azt állítja, hogy sikerült rögzíteni a hangokat. Hallgassuk meg őket. Nevetséges. Egy hülye is tud ilyet csinálni. Miért nem fordította meg a kamerát? Mert akkor látszott volna, hogy ott bűnből a laptopja. Hát nem mondom, Laci, ez hatásos videó volt. Félelmetes lehetett a hangokat így élőben hallani. Ezek szerint akkor már fölöttünk is vannak űrhajók. Tanúsíthatjuk a hallgatók felé, hogy ezen a pár perce feltöltött videó felvételen valóban szélcsend volt. De hogyha kinéznek a házuk ajtaján, akkor önök is személyesen meggyőződhetnek róla. Valószínűleg a Holdon is nagyobb a légmozgás, mint most nálunk. De akkor a kérdés az, hogy mi adta ki ezeket a hangokat? Lehet, hogy egy régi fűnyíró, vagy egy beteg állat, elképzelhető. De akkor hogy lehetséges, hogy a világ minden pontján egyszerre történik mindez? Szinte minden hírforrás a címoldalon foglalkozik a témával, az egész internet tele van rémhírekkel. A titokzatos hangok úgy tűnik mindenhol felütötték a fejüket. Egy amerikai portál online térképet készített, ahová a regisztrálók feltölthetik a felvételeiket. Minden feltöltőt egy piros pont jelöl a térképen, amin így kirajzolódik, hogy a hangoknak jól körülhatárolható gócpontjaik vannak egymástól úgy 300-400 kilométerre. És én úgy látom, hogy a környékről többen is töltöttek fel videót az oldalra. Ez szerint tisztán kivehető, hogy az egyik hangforrás éppen fölöttünk van. Egyelőre ennyit a kibontakozó félben lévő idegen invázióról, és most átadom a szót legújabb munkatársunknak, a zenei szerkesztők gyöngyének, Levinek, akinek már 5 hete élvezhetitek kifinomult ízlését ebben a koszos porfészekben.
Sziasztok! Itt volt az ideje annak, hogy kicsit szüneteltessük a témát, és nyugodtabb vizekre evezzünk. Mára jó pár különlegességgel készültem nektek, de hogy lássátok, mennyire alkalmazkodó vagyok, stílszerűen valami világok harcához illővel kezdem a programot. Mégpedig egy komoly zenével, hogy komolyak maradhassunk. Szóljon tehát Samuel Barbertől az Adagio for Strings. Amerikában már kiadták, hogy mindenki függessze fel a tevékenységét, sürgősen távolodjon el a hangok forrásától és vonuljon fedezékbe. Európában egyelőre nem került sor hasonlóra, azonban több bejelentés is érkezett, miszerint a hangoknak káros hatásai vannak az emberekre. Számos esetben bódulatot vagy teljes eszméletvesztést eredményeztek. Egyesek állítólag még kiütésszerű bőrelváltozásokat is észleltek magukon. A katonaság folyamatos készenlétben van. Nem értitek? Nekünk felelősségünk van. Folyamatosan értesítenünk kell a hallgatókat a fejleményekről. Te képes vagy ilyen körülmények között dolgozni? Mit csinál egy újságíró, ha rendkívüli események zajlanak körülötte? És ha ez itt a világ vége? Akkor az elsősorban szeretnék tudósítani róla. Ha valóban ez a világ vége, akkor én azokkal akarom tölteni, akiket szeretek. Igazad van. Én is így fogok tenni. Srácok, senki sem mondta, hogy itt a világ vége. Ne tegyétek már magatokat nevetségessé. Jól van, menjetek csak haza, de higgyétek el, hogy ezt még nagyon meg fogjátok bánni. Kimegyek terepre. Onnan fogok tudósítani. Felveszem a családom. Megpróbálom innen minél messzebbre vinni őket. Vigyázz magadra. Én sem maradok. Akkor szia. Gyere velem. Ez most nem egy ostoba vicc. Én nem fogok hülyét csinálni magamból, folytatom az adást. Szerintem még nem ért véget a műsoridő. Én nem fogom itt hagyni a rádiót, de hogyha te ezt szeretnéd, akkor csak bátran. Ostobaság volt, bocsáss meg, kérlek! Hiba volt. Kérlek, bocsáss meg. Valóban senki sem hitte volna a 21. század első éveiben, hogy világunkat olyan lények tartják szemmel, melyek intelligenciája meghaladja a miénket. Hogy miközben az embereket lekötik mindennapos gondjaik, ők megfigyelnek és tanulmányoznak bennünket. Úgy tűnik, hogy Hollywood és a sok tudományos, fantasztikus film megtette a hatását. Elég sokan vannak, akik komolyan gondolják, hogy az űr végtelen mélyén át hideg, rideg lények kínlelik irigy szemmel bolygónkat, és tervüket lassan, de biztosan szövegetik ellenünk. Ők azok az elvakult hívők, akik élvezik ezt a helyzetet. Akik lubickolnak elméletgyártásuk zavaros pillanataiban. Ők azok, akiknek szükségük van az adrenalinra, mert a mindennapi életük nem tartogat számukra elég izgalmat és kihívást. Mi lesz, amikor ezek az emberek rájönnek, hogy nem egy film főszereplői? Mi lesz, amikor kiderül, hogy isteni hatalommal felruházott ellenségeik csupán a képzelet szüleményei? Mi lesz, amikor szembesülnek az igazsággal?
Elfogadják talán, hogy tévedtek? Kétlem, bevallják, hogy hülyét csináltak magukból? Kötve hiszem. A mindennapok ugyanúgy mennek tovább, mint azelőtt. Egy hülyével sem lesz több vagy kevesebb. De lesznek, akik nevetni fognak rajtuk, és ők azt a helyzetet élvezik jobban, mert lubickolhatnak benne. Nincsenek semmilyen idegenek. Nincsenek űrhajók, és világvége sem lesz. Mert átverés az egész. Jobban teszik, ha lenyugszanak, nem mennek sehova, hanem szépen otthon maradnak. Őrizzék meg a hideg vérüket, és hallgassanak meg inkább egy kis lélekemelőt az isteni Jimmy-től. Betelefonálunk van. Üdv az adásban, mi hír a nagyvilágban? Hé, haver, cseréljél már lemezt. Több mint egy órája ugyanaz megy. Kicsit unalmas. Ezek szerint csak én éreztem úgy, mintha megállt volna az idő. Vagy lehet, hogy megőrültem? Csoda ez, ha az egész világ kezd megőrülni. In a dream I had, I saw a word command. I lost everything I had. I was not prepared for that. All alone, I was on my own. Szia Tomi, mi a helyzet? Mi van odakint? Adj be adásba, azonnal! Pillanat. Mehet. Üdv mindenkinek, aki hall engem! Élőben közvetítek kisvárosunk főteréről, a helyzet döbbenetes. Rengeteg embert ért utól a hang hatására terjedő álomkor, de a legrettenetesebb, hogy akik felébredtek, valami megmagyarázhatatlan átváltozáson mentek keresztül. A bőrük, mintha kipikkelyesedett volna, de legalábbis kiszáradt. Az épelméjüket teljesen elvesztették. Megveszekedett őrültként tombolnak az utcákon. A zavargásoknak már most nagyon sok halálos áldozata van. Bele sem merek gondolni, hogy mi folyik a világ többi pontján. Az égben pedig sokan látták, és mostanra egyértelmű is, igen, megmozdult valami, igen, valami most is van ott, ami a hangokat sugározza. Borzasztó a zaj, már elviselhetetlen. Istenem, észrevettek! Rohannunk kell! Most kaptuk a közleményt a honvédség szóvívőjétől. A katonaság korábbi feltevései az eddig ismeretlen eredetű hangokkal kapcsolatban igaznak bizonyultak. Felszólítanak minden állampolgárt, hogy ha korábban elindultak otthonról, ne álljanak meg. Hajtsanak minél messzebbre és igyekezzenek a lehető legtávolabb kerülni a hangok forrásától. Ha viszont nem indultak el, most már ne is tegyék. Maradjanak az otthonuk közelében és keressenek fedezéket maguknak. A NATO támadást indít az égi objektumok ellen. Nem kizárt, hogy nukleáris fegyver bevetésére is sor kerül.
Drága hallgatóim, bocsánatot kell kérnem önöktől mindazért, amit mondtam. Remélem, hogy nem hallgattak rám, és elhagyták az otthonaikat. Ellenkező esetben tudniuk kell, hogy a fennálló helyzet miatt a katonaság szerint most már jobb, hogyha otthon maradnak. Valami hadművelet van előkészületben, és én nem szeretném, hogyha bárkinek bármi baja esne, hogyha ha tudok segíteni valakinek valamiben, hogy elérjen valakit, akkor kérem, hívjanak. Nem telefonált senki, nem érkezett üzenet. Nekem azonban lenne mondani valóm valakinek, aki nagyon fontos a számomra. Evi, nem tudom, hogy hallgatod-e a rádiót. Csak azt akartam mondani, hogy megbocsátok neked. Már rég megbocsátottam. Soha nem tudtam rád igazán haragudni, mert még mindig ugyanúgy érzek, mint amikor először megláttalak. És azt is tudom, hogy amikor majd meghalok, akkor is majd téged látlak magam előtt. Ez így is lesz. Emlékszel, mit mondtam? Ha majd itt a világ vége, akkor azzal szeretném tölteni, akit szeretek. Sajnálom. Üdvözlöm, uram! Hozhatok valamit? Köszönöm szépen, várok valakit. Ez nem csak egy emlék? De az. De te nem jöttél el? Nem. De mit szólnál egy új esélyhez? Jó reggelt! Levente! Úgy örülök, hogy felvetted. Hol vagy már? De rég a stúdióba kéne lenned. Én is örülök, hogy hívtál. Beszélni akarok veled. Mi volt ez? Mi ez a zaj? Evelyn, életeket kell mentenünk.